Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, az nevem Tamás Zsolt, nem véletlen vagyok ebben a pólóban, ami egyébként a 3 új Samsung Foldable készüléket mintázza, és bizony a hátulján is rajta van a Z Fold 8 szériával, illetve az új Z Flip 8-al kapcsolatos kis logócska, ugyanis Londonban jártam, ahol bemutatta a Samsung többek között a mostani tesztalanyomat is, a Samsung Galaxy Z Fold 8-at, ami az egyik, hanem a legjobb foldből most a piacon, de azért nem mindenben hibátlan, és hát nyilván zsebbe kell nyúlni rendesen ahhoz, hogy megvásároljuk, plusz nem véletlenül a Samsung elővette ezt a formulát, hiszen az Apple is hasonlóval készül majd, talán valahol szeptember környékén. Így vagy úgy, ez talán a 3 új készülék közül a legérdekesebb, amit én az elmúlt jó pár napban használtam elsődleges telefonként, bőven gyűjtve tapasztalatokat róla. Lássuk tehát, hogy mit kell tudni a Z Fold 8-ról, és hogy mennyibe kerül, valamint kinek éri meg ezt megvásárolnia. Az biztos, hogy aki sok százezer forintot kifizet a telefonért, az elvárhatja, hogy több tartozék legyen benne, mint amit a Samsung ad akár a Z Fold 8 mellé, hiszen a szintűn, a használati leíráson kívül lényegében minden mást utólag kell beszerezni, legyen az a tok, vagy éppen az adapter is. Szóval azért, hát igen, még ezután is kell csengetni rendesen, de legalább ugye a Samsung rengeteg kedvezményt ad vásárlás után, akár egy következő vásárlásra, akár a tartozékokra, meg hát kuponokat is rendesen szór ki az éterbe. Így vagy úgy azért nem lehetünk annyira bosszúsak, mert a forma az kárpótol mindenért, legalábbis sok mindenért. Ugye ez most a legkönnyebb ilyen foldable készülék a piacon, mindössze 201 grammot nyom, és kinyitva mindössze 4,5 mm, összecsukva pedig 9,7 mm, IP48-as védelmet kapott, ami azt jelenti, hogy a víznek teljesen, a pornak pedig hát nem teljesen áll ellent. Ebből a szempontból a Honor azért jobb, de még így is legalább édes vízben jól bírja a megpróbáltatásokat. Érdekes egyébként tényleg ez a kialakítás, ami az Apple-nél annyira lesz másabb, hogy az egyik fele így összecsukott állapotban lekerekítettebb lesz, ami valószínűleg kényelmesebb fogást biztosít majd, de nem lesz szimmetrikus, mert itt viszont tökre ugyanúgy néz ki a káva alul, fölül, jobbról, balról, tehát így ez szemnek kellemesebb. A fogás tekintetében egy picit azért nyomja a tenyerünket, ellenben át lehet azért érni ezt az 5,5 colos kijelzőt, szóval megvan ennek a passport, vagyis útlevél stílusnak az előnye. Furcsa volt egyébként egy ilyen kicsit szélesebb és alacsonyabb telefon kijelzőt használni a már megszokott iPhone 17 Pro Max vagy éppen más csúcskészülék után, de komolyan mondom, hogy bejött. Az egyetlen egy, ami talán kevésbé, hogy azért csúszós, szóval azért vigyázni kell rá, mert hogyha ez kiröpül a kezünkből, akkor valószínűleg annak komoly sérülés lesz a vége. Így vagy úgy azért gombokkal is abszolút ellátták, a jobb oldalon van a bekapcsoló gomb, ami egyben az új lenyomatolvasó is tökéletesen jól működik, van egy hangerőszabályozó billentyű, illetve felül van az a tálca, amire 2 darab nanoszimet helyezhetünk, de az eSIM, vagyis a virtuális kártya is támogatott. Sztereó hangzással bír a telefon, méghozzá nagyon jó hangszorokkal és rendkívül jó hangminőségben, kiváló vokálokkal, valamint azért a mély tartomány is jól meg tud szólalni. Az egyedüli dolog, amit kritizálnék viszont a hangszoroknál, hogyha a fektetett nézetben használjuk kinyitva, akkor felülre és alulra fognak ezek kerülni, vagyis bár nem takarjuk le őket, de a sztereó hangélmény sem lesz olyan, mint hogyha oldalról jönne a hang. Alul pedig van még egy USB Type-C 3.2-es port is, tehát a gyors adatmásolás is adott. A hátlap több színben vásárolható, meg ez a levendula szerintem egész vagány, kevésbé férfias, de szerintem jól néz ki, és 2 kamerát hord egyébként a hátlapján a készülék, ezek azért jelentősen kitüremkednek, vagyis így azért billeg is rajta a telefon, persze szerintem nagyon ritkán fogjuk így lehelyezni, inkább képernyővel lefelé tartjuk majd a telefont. A kinyitási élménye jó, egyébként nagyon kis finoman működik, tehát nincsen nagy kattanás, ellenben nem tartja meg bárhol egyébként a kijelző önmagát, tehát azért így szépen kinyílik, illetve összecsukódik, hát remélhetőleg tartós lesz, szerintem azért ennyi év technológiai fejlesztése után már remélhetőleg nem kell félni tőle, de azért jöttek a kommentek a bemutató után is, hogy azért nekik az Z Fold 3, 4, 5 és egyéb modelljüknél is azért gyakorta romlott el a belső vagy éppen a külső kijelző. Hát igen, azért erre lehet számítani, de hát itthon 3 év jótállás vonatkozik rá.
A kameránál még beleférhetett volna a Flex mód, ezt sokan szeretik használni, a Z Fold 8 esetén viszont ez nem áll rendelkezésre. A kríz a másik olyan dolog, amit még egyébként érdemes megnézni, mivel egy új, ilyen titán megoldással készült a Samsung, ezért ez már alig érezhető, nagyon a fény felé fordítva látható, de egyébként tapintása szinte, mintha ott sem lenne, tehát látszik, hogy azért nagy a fejlődés, és összességében ez már abszolút nem mondható zavarónak. Na ennyit a formáról, mert azért rengeteget lehet róla beszélni, ez egy egykezes telefon, kivétel persze, hogyha kinyitjuk, mert akkor már sokkal nagyobb terület áll a rendelkezésre. És itt jön egyébként ennek a Samsung Galaxy Z Fold 8-nak az egyik legnagyobb erénye, hogy két olyan kijelzővel vértezték föl, amelyek remekül használhatóak akármilyen tartalomnak a fogyasztására, legyen az mondjuk a böngészés, vagy éppen a videónézés, hiszen a külső kijelző az egy 5,5 inches 1248x1972 pixeles LTPO AMOLED 2X panel 120 Hz képfrissítéssel és Corning Gorilla Glass Ceramic 3 üvegvédelemmel, de van egy belső panelünk is, ami 7,6 inches és 1828x2448 pixel felbontású, ugyanúgy igaz rá a 120 Hz képfrissítés. Viszont a lényeg, ameddig a külső kijelző 16:10-es, a belső 4:3-as. Tehát sokkal jobban lett optimalizálva a különböző tartalmaknak a fogyasztására, ahogy már mondtam, és például akkor a saját videóimat, vagy egy normál 16:9-es videót nézünk, akkor akár a külső, akár a belső kijelzőt tesszük ezt meg, nagyon kicsi fekete sáv marad csak felül és alul. Megnéztem Lacinak a videóját is, ami 16:9 helyett 18:9-es, ha minden igaz, ott már egy picit más a tészta, de ettől függetlenül még így is sokkal jobb, mint például egy Honor Magic V6-on, vagy akár egy Samsung Galaxy Z Fold 8 Ultrán végignézni egy videót, mert ott azért, hogyha teljesen kinagyítjuk, és bele nagyítunk a videóban, és az egész kijelzőt kihasználjuk, akkor bizony jelentősebb a részletvesztés, mint ezeknél a paneleknél, szóval le a kalappal. Pont szerintem ez a legjobb tartalomfogyasztásra alkalmas ilyen összecsukható telefon most a piacon. Más kérdés viszont, hogy a fényerő azért bár ígéretek szerint akár ilyen 3000 nitre is rúghat, a saját méréseim szerint maximalizálva a fényerőt, hát én 1100-1200 nitret mértem, ami bőségesen elegendő nem csak beltéri, hanem kültéri olvashatósághoz is. Ellenben a Samsung panelek még mindig elmaradnak szemkímélés, vagyis PWM fényerőszabályzás terén a Honortól vagy a Huawei-től, de esetleg a Xiaomi-tól is. Itt azért megint csak elővettem a saját kis mérőeszközömet, és ilyen 400, illetve akár 995 Hz közötti értékeket mértem. De megint csak vegyük elő a Honor Magic V6-ot, ahol már ilyen 4300 plusz Hz-es is lehet a PWM, sokkal szemkímélőbb, vagyis alacsonyabb fényerőn kevésbé vibrál, ami már eleve a kameránál is látszódott a csíkozódásban, tehát hogyha valakinek a szeme érzékenyebb az AMOLED kijelzőnek a vibrálására, annak nem biztos, hogy a Samsungnak bármelyik telefonja, akár a Z Fold 8 lesz a legjobb döntés, de hát valamit valamiért, ez az a terület, ahol még az a Samsung azért előreléphetne egy nagyobb ugrással is. Mindazonáltal tényleg gyönyörű színek, vibráns árnyalatok jelennek meg, kiváló betekintési szög, és nagyon jó fényerő, ami jellemzi még ezt a panelt, csak hát a PWM fényerő szabályzása azért messze nem tökéletes, vagy pontosabban messze nem éri el néhány konkurensnek a szintjét. Fájó lehet, hogy kimaradt az S-Pen támogatás, de ez a Z Fold 8 Ultrából is hiányzik, persze ez alig fog vigasztalni túl sok embert. Én azt mondom még így is viszont, hogy élmény volt használni ezt a panelt, és tényleg annyira jó úgy egy kézbe fogni, és annyira jó szétnyitni is, mert akár TikTokot, Instagramot és egyebet nézünk, hát villámgyorsan hozzászokhatunk ahhoz, hogy álló helyzetben is tudjuk használni, vagy akár összecsukott formában is tök kényelmes lesz. Ráadásul mind a kettő kijelző igazodik ahhoz az élményhez, amit a Samsung elképzel, tehát hogy akár kép a képben, vagy osztott képernyős módban is lehet használni, nem csak a belső, hanem a külső panelt is. A Samsung pedig egyértelmű, hogy nem spórolhatott hardveres téren, Snapdragon 8 Elite Gen 5 for Galaxy hajtja ezt a telefon, méghozzá minimum 12 GB RAM-mal és 256 GB-os adattárolóval. Ez azért elég, de lehet egyébként a tárhelyet duplázni is. Adreno 840-es grafikus gyorsító van még legbelül, és ami azért fontos egy ilyen foldable készüléknél, az a teljesítmény optimalizálás. Ameddig a Honor visszaveszi, hogy nem elegedjen, a Samsung az ráadja a kakaót, és mindent a maximális pontszámokkal ér el, de ilyenkor sem éreztem azt, hogy túlhevülne a telefon, hogy ha szétnyitjuk, akkor a kamera oldal
oldala az, ami melegszik jobban, de nem drasztikus mértékben, nem elviselhetetlenül lesz meleg, hanem úgy egy kicsikét melegszik, persze benchmarkokkal azért szét lehet terhelni, a mindennapi használat vagy éppen játék során viszont egyáltalán nem lehet azt érezni, hogy hátrány érni a felhasználót a vékony kivitel miatt. Nem azt mondom, hogy nem érezhető tényleg, de azért messze nem olyan drasztikus, mint néhány foldable készüléknél. Egy belső hatalmas kijelzőn pedig a játékok futtatása is nagy élményt jelent, legyen az a GTA 3, az Asphalt 9 vagy bármilyen más FPS-es játék. Hát azért ezzel tényleg már szinte ki tudjuk a különböző kézikonzolokat is küszöbölni a mindennapjainkból, és csak ezen tudjuk a különböző videók mellett akár a játékokat is futtatni. Android 17 fut már a készüléken, ha már a futtatásról van szó, méghozzá One UI 9 felülettel. Annyira fontos volt a Samsungnak az, hogy minél több iPhone felhasználót elcsábítson, hogy most már szinte rendszer szinten integrálták a másolás lehetőségét, ezért volt nekem is nagyon könnyű átköltözni az iPhone-omból ebbe a Samsungba, hiszen a beállításokon túl még a képeket, illetve az üzeneteket és más dolgokat is simán át tud húzni, ráadásul most már annyira mélyen benne van ez az AirDrop-szerűség, hogy a QuickShare-en keresztül, hogyha az iPhone-on a mindenkinek elérhető AirDropot bekapcsoljuk, akkor pillanatok alatt tudunk bármilyen más beállítások nélkül egyébként képet küldeni az iPhone-os felhasználóknak, és ez visszafele is működik, tehát most már végre AirDropolni lehet tényleg nagyon könnyen különböző videókat, vagy éppen fotókat is, ami számomra nagyon fontos, hiszen így dolgozom most már Mac és a Samsung között is. Maga a rendszer pedig nagyon gyors, elképesztően jól személyre szabható. Ez a külső témázható egyébként teljesen, ha valakinek nem tetszene, és hát nyilván azért egy csomó Galaxy AI funkciót is tartogat, a hívás segédtől kezdve, a jegyzetsegéden át, az átíró segédig, kereső segédig, fotó segédig, saját fenkemig, hangsáv szerkesztőig, Now Briefig vagy Now Nudgig egyaránt. A legtöbb funkció, akár egyébként a hívásfordításnál tud magyarul, de például fordítani nem tud, hogyha böngészőn keresztül olvasunk valamilyen tartalmat, legalábbis magyar nyelvre nyilvánvaló, a főnyelvek nagy részét azért támogatja, illetve képes összefoglalókat is készíteni nekünk a különböző weboldalakról. A videók szerkesztésénél tök jól működik a zajszűrés és egyéb sávoknak az elválasztása. Nézzétek meg, hogy most azért itt, amikor egy hangos utcán megyek, mekkora a különbség. Üdvinnen Londonból, ez a Samsung Galaxy Z Fold 8 külső előlabi kamerája, méghozzá egy eléggé forgalmas út mellett, szóval bőven van hol tesztelni, mind a hangminőséget, mind a képminőséget. Meg hát persze azért jól tud jönni egy csomó AI feature képek szerkesztésénél, ott van a Google-féle karikázva keresés is, ami most a Samsungnál az egyik legfejlettebb, hiszen már szinte egy papucsra is rá tudunk keresni. Tehát azért ügyes ez a szoftver, és talán androidos verkeken belül a Samsungnak a szoftver az egyik legközkedveltebb, de ebben majd kérem a segítségeteket, hogy mit gondoltok, hogy vajon tényleg így van-e, vagy inkább más UI-t részesítetek előnyben, de a Samsung oda tette ezt, és nagyon jól fut, nagyon egységes, meg hát nyilván egy csomó olyan alkalmazás is van rajta, amit azért lehet szeretni. Ráadásul vásárlás után 6 hónapnyi Gemini Pro vagy Gemini AI Pro előfizetés is jár a Z Fold 8 mellé, szóval ezzel azért fel lehet okosítani a Geminit rendesen, meg nyilván jó néhány Samsung alkalmazást, a Google Armada is ott van teljes mértékig, és azért a TikTok is előre telepítésre került, de minden másra ott a Play áruház, villámgyors rendszer, tök jól működik, és szabadon személyre szabható, szóval ebből a szempontból nem érheti kritika a Samsungot. Hogy mennyire fog fájni a usereknek az, hogy egy ilyen 7-800 ezer forintos telefonnál csak 2 kamerát kapnak, az azért egy jó kérdés. Nyilván ott van egy 50 megapixeles főkameránk és egy 50 megapixeles másodlagos kameránk f1.8 és f1.9-es rekeszértékkel. Mind a kettő PDAFF-s, vagyis autofókuszos, tehát makrofotózni is lehet, de csak a főkamera kapott optikai stabilizációt, a nagylátószögű pedig 120 fokos képeket készít. Lehet kétszeresen, négyszeresen, akár 10-szeresen is digitálisan nagyítani, vagyis szenzorzoomolni is akár kétszeresen, és őszintén szólva kétszeresig, vagy akár négyszeresig, ez még nappal egészen jól használható, fölötte már teljesen felesleges, szóval itt azért kompromisszumot kell kötni egy normál, vagy akár a Fold 8 Ultrahoz képest, tehát normál Foldable-höz, vagy a Fold 8 Ultrahoz képest. Nem tudom, mennyire fog hiányozni, de azért én azt mondom, hogy ennyi pénzért mindent is elvár az ember, de nem mindent fog megkapni. A szoftver a kamerának persze így is tök jól használható, szóval elméleti kritika a Samsungot, hiszen azért tényleg itt vannak olyan plusz dolgok, mint a MyFancam, ami segít középen tartani azt az AI segítségével, akit mi éppen videózunk, de ezen kívül is vannak még külön beállítások, finom hangolási lehetőségek, videózni 8K 30 FPS-ben lehet
mind a két kamerával, itt nincs limitáció, lassított felvétel, hyperlapse, meg még egy csomó beállítási lehetőség is tetten érhető, és hát nyilván azért, hogyha ez még nem lenne elég, akkor ott van 2 darab 10 megapixeles kamera is, mind a kettő lényegében selfie kamera, amikkel közzéteszek egy pár fotót, és hát természetesen mutatok videót is. Üdv innen Londonból, ez a Samsung Galaxy Z Fold 8 külső előlapi kamerája, méghozzá egy eléggé forgalmas út mellett, szóval bőven van hol tesztelni, mind a hangminőséget, mind pedig a képminőséget is, szóval nagyjából erre lehet ilyen környezetben számítani. Most pedig jönnek a hátlapi kamerákkal készült képek, egymás mellé tettem egyébként a nagylátószögű, a normál, illetve a zoom, vagyis a kétszeres szenzorzoom fotókat is. Bármelyik sorozatot is nézzük, kiváló konzisztenciáról tanúskodik a kamerák között. A félegyensúly szinte teljesen homogén, a főkamera meleg, kis és sárgás-barna tónusai, főleg egyébként a kőfalakon és a Temze vízén látható, a nagylátószögű és a szenzorzoom képeken is pontosan visszaköszönnek. A dinamika tartomány modern okostelefonos szinten kiemelkedő, az automatikus HDR hatékonyan tartja kordában a világos felőket és hozza elő az árnyékos részleteket, miközben az alacsony izóértéknek köszönhetően alapvetően zajmentesek a felületek. A színek természetesek, a vörös téglafalak textúrája pedig kifejezetten kellemes. A részletgazdaság a főkameránál a legkifinomultabb, míg a nagylátószögű egységnél a szélek felé haladva minimális látság, a szenzorzoomos képeken pedig a digitális képfeldolgozás enyhe nyomai figyelhetők meg közelebbről. Az éjszakai felvételek elemzése során a kamerarendszer szoftveres hangolása rendkívül magabiztos szerintem. A fehér egyensúly kezelése példás, a hűvös mélykék égbolt és a meleg sárgás utcai és beltéri fények kontrasztja természetes hatású és nem csúszik el egyik irányban sem. A dinamika tartomány az agresszív éjszakai módnak köszönhetően kiemelkedő, nincsenek a fényforrások kiégve és a sötét vízfelületek, valamint az árnyékos utcakövek részletei is láthatóak maradnak. Az izóérték és a záridő egyensúlya jó, a képek zajszintje alacsony, bár a nagylátószögű szenzornál a sötétebb részeken már felfedezhető, és elmosás is megfigyelhető. A részletgazdaság terén pedig a főkamera nyújtja a legélesebb, legtisztább textúrákat, a szenzorzoomos képeken a vonalesség megtartása érdekében már markánsabb a digitális utóélesítés és némi zajszűrésből adódó festményszerűség is. Videó tekintetében nyilván a normál kamera lesz az, ami a hátán viszi ezt a telefont, elképesztően jó a minőség, akár 8K felbontású videókat is tudunk rögzíteni vele, és hát nappal jó fényviszonyok között nem érheti kritika egyáltalán a felvételeket, tényleg nagyon jók és dinamika tartomány, részletesség, vonalélesség szempontjából is a magas iskolát képviselik, és még a nagylátószögűre is igaz mindez, jól követi a mozgásokat, és egyébként szép felvételek lőhetők ezzel az egységgel is. Éjszaka egy picit azért jobb a főkamera, mind színek, mind pedig részletesség szempontjából előrébb jár, mint a nagylátószögű, de nem lehet azt mondani, hogy a kategóriában ne állna meg a helyét egyébként az ultraszéles, még akár a videózás szemszögéből is, persze itt már azért több zaj felüti a fejét. Egy Samsung Galaxy Z Fold 8 esetén pedig azért nem mindegy, ha már ilyen kompakt, hogy mekkora akkumulátort tuszakoltak bele, és a Samsung bizonyos téren óriásit lépett előre, de van olyan rész, ahol azért kevésbé. Mivel ebben is már szilícium szén alapú aksi van, végre a dél-koreaiak is meglépték, viszont csak 4800 mAh, ami idézőjelesen viszont, mert például a korábbi Z Fold 7-ben csak 4003-as volt, ahhoz képest ebben a kisebb cuccban is jóval nagyobb a tele, de még mindig csak 45 watttal lehet vezetékesen tölteni, plusz adott a vezeték nélküli wireless töltés is. Az a helyzet, hogy igazság szerint, hogyha normálisan használjuk a telefon böngészésre, videónézésre, akkor egy olyan 6-7 óra kijelzőidő jöhet ki maximum. De, hogyha már elkezdünk fotózni vele, komolyabban terhelni, ez lecsökkenhet 4-5 órára is, legyen az játék vagy éppen fotózás tekintetében, tehát azért nagyon jól nem bírja a telefon, de a nap végéig azért igen. Tehát azt lehet mondani, hogy egy olyan 10-20-30% még a nap végén is lesz benne, kivétel, hogy azt szétterheljük és állandóan tényleg mindent ezzel videózunk le 8K-ban, mert azt egyik telefon se fogja bírni, de az egy napot azért ki lehet bírni ezzel a telefonnal, utána pedig hát azért jön a töltés, ami 45 wattos vezetékesen, és hát én 15-18-kor raktam föl 1%-kal, majd utána 15-34-kor volt már egyébként 38%-on, tehát 4 órát követően, fél óra után pedig 66%-ot ért el a töltés, egyébként PD 140 wattos töltővel, és hát 1 óra 10 percbe telt nagyjából teljesen feltölteni ezt a telefont, tehát azt mondom, hogy fél óra után, hogyha nem muszáj, akkor inkább vegyük le, mert már sokkal lassabb, de még így is sajnos jelentősen elmarad a Samsung töltési teljesítménye más konkurensekétől. A kommunikációban viszont
viszont nem maradnak el, hiszen azért a Wi-Fi 7-től kezdve a Bluetooth 6.0-án keresztül a villámgyors GPS-ig, ami aztán a GLONASS, BDS, QZSS és Galileo műholdakat is látja, ott van az USB Type-C 3.2, az ultrawideband támogatás, a Samsung DeX, ugye, ami lényegében ilyen asztali élményt varázsol, akár wireless is, és hát persze azért a hangminőségre is érdemes figyelmet fordítani, hiszen azért jó hangminőség hívás közben, és el is sötétedik egyébként a kijelző, bár fizikai közelségérzékelő sajnos nincsen benne, de így is jó volt vele telefonálni, mindenki jól hallott engem, és ez fordítva sem volt másképpen. Aztán hát mennyibe kerül a Samsung Galaxy Z Fold 8? Hát 760 000 forintba kerül a 12/256-os verzió, de hát ez még nem a vége, hiszen van 12/512-es 830 000 és 16/1 terabájtos 970 000 forintért cserébe. Itt aztán vannak készülékbeszámítási akciók, korábbi vásárlásokból kuponok, szóval ezeket azért le lehet szorítani több 10 vagy akár 100 000 forinttal is, de ezek a hivatalos végfelhasználói árak. Hát döbbenetes összegekről van szó, a Samsung sosem volt rest, azért rengeteg pénzt elkérne telefonjaiért. Persze egyrésztről érthető, hiszen mégiscsak egy csúcskategóriás eszközről van szó, és minden egyes technológiai újítás azért szinte benne van. És ez most nem arra volt az a közülés, hogy nincs igazság benne, hanem tényleg ez egy olyan új stílusú mobil, ami akár még a Z Flip 8-at is kiválthatja, hiszen számomra eddig sem volt egy kedvelt eszköz a Z Flip 8, de mások számára igen. Itt viszont már megkapjuk a kompakt kivitelt, sokkal nagyobb belső és akár külső kijelzővel is, nagyon jó használhatósággal, AI funkciókkal, remekül működő, de csak 2 kamerával, villámgyors szoftverrel, ami még akár 6 évig vagy 7 évig, bocsánat, is frissülni fog, ebből sincsen probléma. Nyilván vannak még ilyen gyermekbetegségek, hogy miért nem lehet szerkeszteni a főképernyőt, amikor kinyitjuk a telefont, csak fekvő nézetben, állóban pedig nem. Meg hát úgy összességében kérdés persze, hogy mit fog bírni ez az összehajthatóság, meg a telefon maga, de tényes való, hogy nagyon drága, ennyiből is ki tud jönni már akár egy Samsung csúcsmobil és egy táblagép is. Én viszont azt mondom, hogy ez az első olyan foldable készülék, aminek igazán van értelme, mindamellett, hogy mindig is szerettem akár a Z Fold, akár a Honor Magic V, akár esetleg más mix, például a Samsungtól, Xiaomitól kategóriás telefonokat, de tényleg most érzem azt, hogy ez az, amiben megérkezett a mobilipar, és majd meglátjuk, hogy az Apple hogyan és mivel rukkol elő ősszel, ők is valami hasonló formulát követnek majd, ami még az én szívemet is meg fogja dobogtatni. Most viszont lehet, hogy majd ténylegesen átköltözöm ebbe a telefonban még hosszabb ideig, és arról is készítek majd egy videót, hogyha úgy gondoljátok, hogy érdemes. Írjatok meg kommentben, mint azt is, hogy mi a véleményetek, én pedig köszönöm szépen a figyelmet ennek a rendkívül hosszú, de remélhetőleg részletes videónak a végén. Szép napot, sziasztok!